72. 72. 72. Nešto morati. Valamit meg kell tenni, csinálni. Valamit meg kell tenni, csinálni. Morati. Kelleni. Kelleni. Moram poslati pismo. El kell küldenem a levelet. El kell küldenem a levelet. Moram platiti hotel. Ki kell fizetnem a szállodát. Ki kell fizetnem a szállodát. Moraš rano ustati. Korán kell kelned. Korán kell kelned. Moraš puno raditi. Sokat kell dolgoznod. Sokat kell dolgoznod. Moraš biti točan, točna. Pontosnak kell lenned. Pontosnak kell lenned. On mora napuniti rezervoar. Tankolnia kell. Tankolnia kell. On mora popraviti auto. Meg kell javítania az autót. Meg kell javítania az autót. On mora oprati auto. Le kell mosnia az autót. Le kell mosnia az autót. Ona mora u kupovinu. Be kell vásárolnia. Be kell vásárolnia. Ona mora čistiti stan. Ki kell takarítania a lakást. Ki kell takarítania a lakást. Ona mora prati rublje. Ki kell mosnia a ruhákat. Ki kell mosnia a ruhákat. Moramo odmah ići u školu. Mindjárt mennünk kell az iskolába. Mindjárt mennünk kell az iskolába. Moramo odmah ići na posao. Mindjárt mennünk kell a munkába. Mindjárt mennünk kell a munkába. Moramo odmah ići k liječniku. Mindjárt mennünk kell az orvoshoz. Mindjárt mennünk kell az orvoshoz. Morate čekati autobus. Várnotok kell a buszra. Várnotok kell a buszra. Morate čekati vlak. Várnotok kell a vonatra. Várnotok kell a vonatra. Morate čekati taksi. Várnotok kell a taxira. Várnotok kell a taxira.